Mióta részt vettünk a tréningen, sokkal harmonikusabb, azt gondolom, a különböző élet által feltett kérdésekre a válasz. Ez lehet, hogy nehezen vagy bonyolult, de valójában, hogyha a gyerek valamilyen reakciója van a gyereknek, akkor sokkal inkább tudjuk a választ, hogy hogyan, milyen technikával kezeljük magát a szituációt. Azt gondolom, hogy igazából egy férjének és egy feleségnek együtt kell elmenni erre a tanfolyamra. Szerintem igazából külön-külön, hogy csak a feleség megy el, vagy csak a férj, sokkal kevésbé hatásos. Azt gondolom, hogy ezeket a technikákat együtt érdemes elsajátítani. Mi barátainkkal mentünk el erre a tanfolyamra, és azt gondolom, hogy ez sokkal szorosabbra fűzte velük is a kapcsolatot, hiszen közös értékrend alapján tudunk foglalkozni a gyerekekkel. A tréning során én azt gondolom, hogy egy nagyon jó csapatba csöppentünk bele. Mindenki, Szabolcs segített abban, hogy mindenki kinyíljon, és a saját problémáit elmondja. Ezért, hogyha nekünk későbbiekben ugyanaz a problémánk volt, akkor már volt egy olyan szituáció, vagy volt egy olyan minta, ami alapján ezt kezelni tudtuk. Szabolcs nagyon jól vezette a tréninget, mindig sikerült fókuszba tartani azt a témát, amiről szó van, hogyha valaki el akar térni, akkor ezt úgy tudta megoldani ezt a szituációt, hogy nem volt sértő, és gyakorlatilag mindig sikerült befejezni azt a témát az adott időkeretben, ami arra a napra ki volt jelölve. Azt gondolom, hogy a tréning során megismert módszereket, illetve azoknak a nagy részét folyamatosan alkalmazzuk. Nem biztos, hogy érdemes egyet-egyet kiemelni, mert így komplexen gyakorlatilag mindig segítenek napról napra. Igazából az egyik dolog, erre jó példa az egyszavas módszer, az más szituációra jó, mint például az, hogy képzeljük bele, és mondjuk az, hogy bárcsak én is itthon maradnék, de most el kell induljunk.